Nem, depressziós voltam amúgy, amikor ez még halk volt. Csak pattintsd fel! Pattintson fel! Sok helyen szembe megy a konkurenciával és a mai trendekkel. De kellemes 6000 fölötte, Jézus Isten ereje! Konkurens mérnökök mind azt mondták, hogy ez így nem működhet, ez nem lehet jó. Elszublimálódott, és ami még nincs benne, kettős tömegű, részecskeszűrő, és amúgy lehet tippelni a harmadikra, turbo. Hiszen ami nincs, az amúgy nem is tud elromlani. Lineárisan végig jön a teljesítmény. Próbáltam azért visszafogni magamat, de nem lehet. Atya úristen! Sziasztok, Balázs vagyok, ez pedig itt a Rubber Ride. A mai videóban egy számomra nagyon különleges autót fogunk bemutatni, ami nem más, mint az én saját autóm, egy 2019-es 3-as Mazda Skyactiv motorral, ami sokan nem gondolnák, de sok helyen szembe megy a konkurenciával és a mai trendekkel, úgyhogy tartsatok velünk! ...2017-ben mutatták be a tanulmányautót a tokiói autószalonon, ami nem sok mindenben tért el a készterméktől, és végül 2019-be került sorozatgyártásba a 3-as Mazda. Design nyelvet tekintve ugye ez még a Kodó design, amit annó 2014-ben hozott be a Mazda. Ez nem éles élekkel határolt külsőt jelent, hanem ilyen elég nagy és hajlított felületek jellemzik az autót, de mégis markánsan. És hogy miért is mondom, hogy szembe megy a konkurenciával? A 3-as Mazda nem egy nagy autó, igazából az alsó középkategóriába tartozik méretosztály szinten, viszont ahhoz képest, hogy nem nagy, mégis 2 liter alatt nem tettek bele motort, ami a mai világban, amikor a downsizing él, meg ez a 1 liter 3 henger varrógép kategória turbóval meglőve, ahhoz képest ez a 2 liter szívó, leegyszerűsített tervezés, ez tényleg kiemelkedik a konkurencia közül, és igaz, hogy a dízelből 1.8-as is van belőle, viszont azt amúgy annyira nem szokták ajánlani, mert én is úgy vagyok, ha japán, akkor benzines, és a japánok tudnak benzines motorokat gyártani. Ugye gondoljunk csak a Wankel motorokra, amit a Mazda még annó hozott be az RX-7 és RX-8 szériával. Igaz, hogy nem volt túl sikeres konstrukció, igazából azon múlik az egész, hogy tudni kell használni, szóval az emberek egy átlag motorhoz és autóhoz voltak szokva, amikor ez megjelent, és nem figyeltek a felmelegítésre, lehűtésre, és nagyon-nagyon kevés volt az olyan szerelő, aki ténylegesen értett a Wankel motorokhoz, és amúgy ez a mai napig is így van. Nem rossz konstrukció, csak tudni kell élni vele, szeretni kell, szívből kell használni, és akkor igazából nincs ezekkel a motorokkal semmi baj. Sokan gondolnák amúgy, hogy az RX-8-al kihalt a Wankel motor, de ez nem így van, mert a Mazda 17 év után visszahozta az új MX-30-ba. Igaz, hogy nem ez felel a teljes autónak a fő meghajtásáért, hanem csak egy segédmotor, de mégis él és köztünk van. Ugyanígy ehhez hasonlóan, hogy a Mazda szembe megy a trendekkel, beszélhetünk a CX-80-ról, ami most a Mazdának a legnagyobb autója. Ez pedig egy soros 6 hengeres 3.3-as dízelmotort kapott. Igazából mondjatok még egy hasonló középkategóriás gyártót, aki nem a kis motorok felé indul, hanem a nagy blokkok felé, és nem is 4 hengerbe, hanem 6 hengerbe. Onnan látszik, hogy a Mazda még hisz a belső égésű motorok fejlesztésében, hogy jelenleg nincsen teljesen elektromos autójuk sem. Itt érünk el a Skyactivhoz, ami ebben az autóban is van, hiszen ez nem csak a motorra vonatkozik, hanem egy egész csomag az autóval és a gyártás technológiával együtt. Itt igazából a fő cél az emisszió csökkentése volt, de emellett az is, hogy megmaradjon a nagy teljesítmény és a hatékonyság főképpen. Hogy ezt teljes mértékben megértsétek, nézzük meg a motort. Csak pattintsd fel! Pattintson fel! Pattintsd fel! És a motorháztetőt felnyitva egyből megcsap minket a Skyactiv felirat itt is. Ez itt konkrétan a Skyactiv G motor. Ugye ezt fejleszti a Mazda már 2011 óta, úgyhogy mondhatjuk egy kifejlett bombabiztos technikának. Amit a
Skyactiv motorokról tudni kell, illetve erről a G szériáról. A G az nagyon magas sűrítési aránnyal rendelkezik, 14:1, és amikor ez kijött abban az időben, a német meg hasonló konkurens mérnökök mind azt mondták, hogy ez így nem működhet, ez nem lehet jó, mert a dízelmotoroknak van hasonló sűrítési aránya, mint ez a 14:1. Viszont ugye bebizonyították az évek, hogy ez igenis strapabíró és bírja, és hogy mi az előnye annak, hogy egy motor magas kompressziót tud. Igazából ez a sűrítési arány, a benzin-levegő sűrítési aránya. Ugye minél magasabb, annál nagyobb a hatásfoka a motornak, szóval adott benzinből igazából jobban hasznosítja magát maga a teljesítményre való tekintettel. Szóval végül is kisebb fogyasztásból nagy teljesítményt és megbízhatóságot nyerünk ezzel. Ha mondani akarnék egy példát, az átlag ehhez hasonló autóknak a sűrítési aránya nagyjából ilyen átlagban 10:1. Szóval eléggé fölemelte a lécet a Mazda, és a mai napig nekik van a legnagyobb kompressziójú, sűrítési arányú motorja. Ugye ezek a Skyactiv motorok már közvetlen befecskendezésűek, viszont nem jellemző szerencsére rájuk a kokszolódás, úgyhogy egy gonddal itt is kevesebb. És ami még nincs benne, kettős tömegű, részecskeszűrő, és amúgy lehet tippelni a harmadikra, turbo. Hiszen ami nincs, az amúgy nem is tud elromlani. Nincs benne turbó? Nincs. Hát hogy lenne? Szívó. Ezt nem tudtam. Aki viszont turbo fanatikus, az menjen ki Amerikába és hozzon magának be egy ilyen 3-as Mazdát. Ott viszont kapható, ráadásul nem is 2 literrel, hanem 2.5-ös turbóval. Viszont ez összkerekes, ez csak összkerekesbe kapható és csak automata váltóval. Ezen kívül még 2 szívó benzinmotor van kint, illetve már ezzel is kapható kizárólagosan itthon, ezzel a 2.5-ös szívó benzinmotorral, ez amúgy 140 lóerős, illetve az X motorral, amiről mindjárt beszélek, ez egy nagyon összetett, lényegében egy dízeles technikával működő benzinmotor, még erősebb 186 lóerővel. Akkoriban, amikor bejelentették ezt a típust, akkor még csak 2 motortípussal volt kapható. Ugye a G-ből volt a alap 122 lóerős, és bejelentették az X-et, ami ugye a 186-os, illetve később csináltak egy ilyen köztes lépcsőt, ugyanúgy G maradt, viszont 150 lóerővel. A 2G között, szóval a 122 és a 150 lovas változat között szinte csak szoftveres különbségek vannak, és itt rá is térek kicsit az enyémre, mert ez eredetileg a gyengébbik 122 lóerős változat, viszont már pár helyen foglalkoznak ezzel, hogy kiiktatják ezt a szoftveres limitációt a motorból, és nyerünk szép lóerőket és szép newtonmétereket. Ezt én is megejtettem, ezt a szoftver optimalizálás, motor optimalizálást, amiről van is egy mérési jegyzőkönyvem, úgyhogy meg is nézhetjük, hogy mennyit nyerünk a motor gyári állapotához képest. Lényegében a chip tuningot nem is olyan régen az Eco Tuningnál csináltattam Táton, ahol Károly egy nagyon hozzáértő szaki, aki már több ilyen motort írt, és itt látszanak a konkrét görbék. Amúgy szinte mindegyik Mazda motor úgy van ezeknél a Skyactivoknál, hogy 122 lóerőnek adják meg gyárilag, de itt látszik az eredeti mérésen, még gyári állapotában 138 lovat tudott, és 193 Nm-t, tehát már gyári állapotában kicsit többet tud, mint ami papíron meg van adva neki. És akkor az optimalizált változat pedig 167,5 lóerő lett a vége, szóval durván 30 lovat nyertünk, és 216 Nm lett a vége, szóval ott is azért egy előrelépés történt. Görbéken nagyon szépen látszik, hogy ez egy régi vágású szívó motor,
mert nincs az, mint egy turbomotoroknál, hogy kilőne valahol a teljesítménygörbe. Ezt úgy is kell vezetni, mint egy régi vágású, tényleg egy szívó motort. Itt lineárisan jön meg az erő. Igaz, nincs ez a hátbavágás érzet, de végig ott van egészen, hát 7000 fölé ki lett pörgetve a optimalizálás után. Ott is még 180 körül van a nyomaték. Ha azt nézzük, akkor 5005 és 6000 között még 200 Nm-nél vagyunk, vagy a felett. Én szeretem, a gázreakciója nagyon jó. Nagyjából mindegy, hogy hányasba vagyunk, jó, pörgetni kell, szóval érdemes magasan tartani a fordulatot, mert ez egy szívó autó. Nem 1005-nél rálépni, hogy akkor hadd menjünk, hanem tényleg itt azért lehet sportosan vezetni, 3000 fölött tényleg azért meg tud indulni. Nem azt mondom, hogy egy erőgép, így se, de érezni amúgy ezt a plusz 30 lovat, nekem tetszik. Pont annyit hozzáad, hogy én érezzem, és bizonyos szitukban ez például előzésnél, vagy akár autópályánál tök jól tud jönni. És amiről mindenképp kell szót ejteni, az a Skyactiv X motor, ami szintén 2019-ben került bemutatásra. Ugye ahogy már említettem, ez egy dízeles benzinmotor, nagyon csúnyán mondva. Lényegében ez kompressziógyújtással is tud működni, illetve gyertyagyújtással is. Szóval ezt a motorvezérlő dönti el, hogy éppen adott helyzetben melyik működjön. Nagyon érdekes technológia, eléggé bonyolult is, mert tud öngyulladással is működni, viszont ha éppen a motor úgy van hajtva, úgy van terhelve, akkor ugye a gyertya begyújtja a szikrát, és úgy működik, mint mindenféle benzinmotor, hogy szikragyújtásos. Ezt lényegében a emisszió csökkentésére és a fogyasztás optimalizálására fejlesztették ki ezt a motort, és utána is néztem direkt a sprint monitoron, 4 liter alatt el tudnak járni ezekkel a 2 literes 186 lovas X-es motorokkal. Amúgy van rajta egy kompresszor is, ez csak ilyen side note, amit a Mazda amúgy nem kompresszornak nevez, nem tudom miért, ez egy ilyen mini kompresszor, de lényegében levegőt tol a motorba, többletlevegőt, hogy több legyen a teljesítmény, de ettől függetlenül nem sportmotor, és tényleg nagyon impresszív ez a kevés fogyasztás. Viszont ha a nagy átlagot nézzük, a G-motor is nagyon jól fogyaszt, és ezt is megnéztem direkt, nagyjából ilyen pár decivel fogyaszt csak többet, mint az X, szóval sokan a G-motorral is eljárnak ilyen 4-5 liter körül. Nálam a fogyasztás az 7 liter köré tehető. X is igazából már piacon van 6 éve, viszont kevesebb fut belőle, és én úgy látom, hogy a Mazdának nem is annyira jött be, mert a 3-asba és a CX-30-ba teszik bele csak. Ezekből kiindulva én nem gondolom, hogy az X az annyira nagy siker lett, viszont akinek van, az szereti, és tényleg kevés fogyasztással eljár belőle. És akkor térjünk át a külsőre. Hát elég csak ránézni az autóra. A tipikus Mazda piros színbe választottam, én ehhez ragaszkodtam. Gyönyörű, nagyon megnézik, mindenki megdicséri, hogy tényleg mennyire szép. Fényezők utálják, nagyon nehéz fújni, ugye ennek az a gyártás technológiája, hogy még akkor lakkozzák, amikor nem szárad meg teljesen a fényezés, és attól lesz ilyen szép mély beütésű, mert itt is látszik, ahol rásüt a nap, ilyen világosabb piros, de ahol árnyékos, már szinte sötét vörös a színe. Szerintem gyönyörű, ezt a Mazda nagyon eltalálta, és igazából mindenki őket akarja kopizni a pirossal, csak nem nagyon sikerül. Nagyon vékony, viszont sajnos, japán autósan nagyon vékony ez a festékréteg, még az átlagnál is vékonyabb, és sajnos ebben a kocsiban 57 000 kilométer van, és van pár kavics felverődésem. Ezt elkerülve érdemes lefóliáztatni az autó elejét, vagy akár a teljes autót kavicsvédő fóliával. És most térjünk rá arra, hogy ebben a nagyjából 2 évben mit is alakítottam, mit is szabtam személyre ezen az autón. Ha itt az autó elejétől indulunk, a lámpák kaptak egy sötétítő fóliát, illetve a Mazda logót is besötétítettem, hogy így passzoljon ez a színvilág. Törekedtem amúgy erre a sötétebb piros kombóra, a krómokat igyekeztem eltüntetni, de még azért maradt rajta egy pici, de ez még a jövő zenéje. Ami még szembetűnhet a nem túl laikus szemeknek, az itt lent ez a Maxton Design toldat. Amikor ez felkerült, még nem tudtam, de azóta tudom, hogy ez eléggé megnehezíti az életemet sokszor, mert konkrétan olyan helyekre nem tudok fölmenni az autóval, ahol eddig simán fölment. Szóval kétszer át kell gondolni, hogy hova indulok meg, vagy hova akarok menni, mert
Nem tűnik annyira durvának, de eléggé alacsony lett az autó eleje, szóval ezzel együtt kell élni, de a megfelelő szögbe rá tudok fordulni bizonyos helyekre, akkor nincsen probléma. Ha jövünk így az autó oldalához, ha a dizájnról beszélünk, nagyon szépen látszik, hogy az autó orra az meglepően hosszú az átlaghoz képest. Meg is van az úgynevezett premium gap, ami ugye a magasabb kategóriájú autóknál szokott lenni. Nézzük meg a kerekeket. Ezek nem gyári kerekek, ez Thomason TN1-es típusú felni. Ez amúgy nagy beütődésem volt nekem, mindig is tetszett ennek a felninek a dizájnja. Ez 19 szolos, eggyel nagyobb a gyárinál. ET40, aki erre kíváncsi, és 8J széles. Ha az autó oldalát így egészben megnézzük, az egyből feltűnik, hogy viszonylag hátra van tolva a vezetési pozíció. Ebből az adódik, hogy az autónak a súlyelosztása nagyon jó. Nem is 50-50, de közelít hozzá, és nagyon jól fekszi a kanyarokat, nem dobálja az elejét, hátulját. Kapott egy fekete tetőfóliát, ennek komoly története van, egy jó pár órás szívás a srácokkal, de megérte, mert szerintem nagyon feldobja a gépet. Tükrök is befeketettek, ilyen kis fülecskékkel, ez amúgy megosztó, de nekem nagyon adja. Kapott egy nagyon aranyos kis toldatot ide alulra lentre. Apróság, de én azt mondom, hogy ilyen apróságok dobják föl tényleg úgy az autót, hogy még egységes maradjon, és ne toljuk túl ezekkel a kiegészítőkkel. És akkor, ha az autó hátuljához érünk, kapott egy ilyen kis mini spoilert. Erre vannak amúgy nagyon megoldások, de egyelőre ezt tettem az autóra. Én szerintem ez is picit hozzáad így az összképhez, a sportossághoz. Ugye a plusz 10 lóerőt biztosító Rubberide matrica az elkerülhetetlen, hogy rajta legyen az autón, mert enélkül nem létezik autó. Amúgy, ha szeretnétek, írjatok ránk, vagy ilyen pólót, sapkánk is van, pulcsink is van, úgyhogy írjatok, aztán megbeszéljük, úgyhogy tudunk itt matekozgatni. Ugye a Mazda 3 jel, a Skyactiv G jel. Gondolkodtam, hogy ezt is eltüntessem róla, még nem jutottam el ideig, lehet ez még csak a jövő zenéje lesz. A hátsó Mazda logó is sötétítésre került, ez kimondott önszivatás volt, mert ezt én fújtam le plastidippel. Kimaszkoltam kívül, belül, és ugye konkrétan egy parkolóba ezt lefújtam, egy unalmas estémem. Az a jó a plastidipben, hogy ha nem lesz jó, vagy nem tetszik, akkor lehúzható, mert ez egy gumifólia lényegében, biztos sokan ismeritek. Ami még itt sötétítésre került, ez tuti nem tűnik föl sok mindenkinek, de szintén apróság, ez a kis prizma, ugyanolyan füstfóliával, mint az első lámpa és az első logó, a Mazda logó. És akkor, ha már itt vagyunk, a kipuffogó, egy picit beszéljünk erről is, mert sajnos én nem nagyon szeretem a halk autókat, és nem depressziós voltam amúgy, amikor ez még halk volt, szóval egyszerűen muszáj volt találni erre valami megoldás, és hát az lett a megoldása ennek, hogy a gyári hátsó dob az elszublimálódott, és helyette oda szublimálódott 2 rozsdamentes cső, egy rozsdamentes százas véggel. Így lett hangja az autónak. Akit érdekel, annak info, csomagtartó az 327 liter gyárilag. Ez nem emelkedik ki a kategóriájából, de szerintem teljesen élhető. Ledöntve az üléseket már több mint 1000 liter, szóval szerintem sok minden belefér. Nyílás nem egy hatalmas, de én úgy vagyok vele, hogy minden megoldható. Amúgy létezik belőle szedán is, annak értelemszerűen nagyobb a csomagtartója, viszont a nyílása még kisebb, szedánosan kicsi, mert sajnos nem nyílik együtt a hátulja a hátsó ablakkal. Ha már itt tartunk a kiviteleknél, akkor a szedán létezik ebből, és a hatchback. A 3-asból nincsen kombi. Aki kíváncsi az infokra és szereti ezeket tudni, ugye a Mazdák nagyon áramvonalas dizájnt kaptak, és a hátuljánál se fogy el szerencsére a tervezés. Annak elmondom, hogy a légellenási együttható az a szedánnál egy picit jobb, 0,26-os, az 5 ajtósnál 0,27-es, ez azért elég kiemelkedő a kategóriába. Megérkeztünk a beltérbe, és amit látunk itt is, hogy a tervezők nem fáradtak el bent, ugyanazt a letisztult formadizájnt követik, mint az autó külsejénél. Már amúgy prémiumnak nevezhető, tényleg ahova nézünk, ott puha anyagok, puha ilyen bőrszerű a műszerfalborítás,
még itt az ajtó tetején is, itt már azért keményebb, de itt is puha. Ahova tesszük a kezünket, mindenhol puha anyag található. És tényleg ez volt az az autó, amit akkoriban, amikor nézegettem, hogy milyen autó legyen a választás, belültem ennek az elődjébe, ugye a harmadik generációba. Nem volt rossz, de utána egyből át tudtam ülni egy ilyen 4-es generációsba. Beültem, így letámaszkodtam, és azt éreztem, hogy megérkeztem, mert itt tényleg a váltó is egyből kézre áll. Ez a széles, magas, középső könyöklő, ami egybe tároló is, ez tényleg nagyon kézre állt. A kormánnyal is meg vagyok amúgy elégedve. Jó az anyaga, nem túl vastag, nem túl vékony. Ugye itt is megtalálhatók a kezelőgombok, tempomatot tudjuk itt állítani, a rádiót, a sávtartót, limitert, és tényleg, ami még kiemelendő, és nagyon fontos, hogy igaz, van egy központi kijelzőnk, ez 8,8-olos, viszont nem érintő kijelző. Szintén visszatérek ehhez, hogy a Mazda az a trendekkel ellen van, mert ugye nem érintős, és a legtöbb gyártó az érintős kijelzőt csinál, sőt, még a klímakezelést is, meg az ülésfűtést, meg mindent áttesz a kijelzőre, amit menet közben kell ugye állítgatni, a menüjének az almenüjéből, hogy megtaláld, hogy kikapcsolt, hogy átállíts, de itt nem így van. Itt megkapjuk a klasszik fizikai tekerőgombokat, nyomógombokat, egyből minden ott van, ahol kell, és nincs túl bonyolítva. Kicsit visszatérve a kezelésre és a kijelzőre, ugye nem érintős, de akkor hogy tudjuk kezelni? Na, itt van a váltó mögött, ez a BMW-nek a iDrive-jához hasonló kezelő csomag, úgymond. Ez egy több funkciós gomb és tekerő is egyben. Ezzel tudunk minden menet közben állítani a kijelzőn. Amúgy ilyen side infoként a 24-es Mazda 3-as már amúgy érintő kijelzőt kapott, és nagyobb is az átmérője, viszont ez csak álló helyzetben működik. Vezetés közben ezt tudja a Mazda, ne babráld a kijelzőt, itt navigálj lent, sokkal egyszerűbb, sokkal biztonságosabb, és szerintem ennél több nem is kell. Ugye ha már a külsőt, akkor a belsőt se hagyhattam úgy, ahogy gyárilag kijött az autó. Kezdjük ott, hogy nem sok zongoralak van az autóban, de azért található gyárilag benne. Amivel kezdtem, az itt a váltó körüli középkonzol résznek a fekete zongoralaknak az eltüntetése volt. Ez kapott egy ilyen karbon mintás bevonatot, ahogy szintén itt az oldalt, az ablakemelőknél is, és előttünk is, itt az óracsoport körül is kapott egy ilyen karbon berakást, ez így szerintem nagyon szépen egységes, és feldobja a belteret, illetve nem lesz karcos, mert ugye, mint tudjuk, ez a zongoralag gyárilag napok, hónapok alatt is karcos tud lenni. És aki erre kíváncsi, hát ennyi a lábtér hátul a Mazda 3-asba. Én 182 centi vagyok, viszonylag szeretek hátratolt üléssel vezetni. Elférek, nagyon passzos, de elférek, és széttárva a lábam kényelmesebb egy fokkal. És amit itt hátul látunk, az az, hogy az ablakvonal nagyon magasra van húzva, ezt sokan amúgy kritikaként fogalmazzák meg. Tényleg ilyen kicsit lőrésszerű a helyzet, és ha kisgyerek ülne itt hátul, szerintem ő ki se látna a hátsó ablakból, de hát ezt úgymond feláldozták a design oltárán. Én nem bánom, szerintem így is kilátni. Ezen kívül amúgy, ami nincs hátul, az itt középen kihagyták a szellőzőt. Ez az amerikai modellben érdekességképpen benne van, itt nincsen. Minimális hátrány, de szerintem bőven élhető így is. Itt is folytatódik a karbon, ahogy előre és az első részen, ide hátra az ajtóba is tettem ezeket a karbon betéteket, szerintem ez így adja ki teljesbe. Fejtér az van, én elférek, van még pár centi a fejem fölött is, szóval az rendben van. Van akasztónk, szépen visszahúzza magát. Középen egy könnyéktámasz, 2 pohártartóval, Isofix, és hátsó részről ennyi. Nézzük meg, milyen vezetni az autót. Na hát, és el is indultunk egy kis próbakörre. Ami elsőnek feltűnik, nekem legalábbis, hogy a vezetési pozíció szerintem nagyon jó. Én szeretek mélyen ülni, ebbe az autóba jó mélyen ülünk. Tényleg kézre esik minden.
A váltóról muszáj beszélni, nagyon dicsérik a Mazda váltókat, és amúgy nem hiába. Szinte MX-5-ös feelinget kapunk ebbe az autóban is, hiszen nagyon rövid úton jár, és nagyon pontos. Tehát itt érezni a mechanikát, nincsen nagyon súlyozva, nincs meg ez a lendítő súly, hogy érzed, hogy a váltó alja viszi el a súlyközéppontot és úgy klattyan be, hanem itt azért rendesen rá kell fogni és behúzni a fokozatba. Ugye 6-os manuális váltóval szereltem úgy az autó, de ezen kívül még automatával is kapható, 6 sebességes automatával. Én azt mondom, ha Mazda, akkor kézi váltó mindenképpen. Nem rossz az automata, de hallottam róla már problémákat, úgyhogy én mindenképp a kézi váltósat választanám. Viszonyítási alapként, ami még nekem nagyon-nagyon feltűnő volt, szüleimnek van egy 2023-as Kia X-jük, 1.5-ös benzinmotorral, turbobenzinnel, és az nagyon emlékezetes maradt, amikor én győri vagyok, Balatonról Győrbe vezettem le azzal az autóval, és utána egyből átültem ebbe, és mentem haza. Egyszerűen annyival direktebb az autó, szóval beültem, és rendesen fura volt, hogy mennyire éles a gázreakció, mennyire rövid a váltó, és tényleg a kuplung is keményebb, a fék is máshogy fog, Kiába például nagyon hamar, ebben meg ilyen lineárisan adagolható a fék. Szerintem ez amúgy jobb, bár ez megszokás kérdése. Hát meg a vezetési pozíció, ugye sokkal lejjebb ülünk. Ez egyszerűen mindegyik ilyen modernebb autó után feltűnik, hogy tényleg a Mazda az még figyelt erre, hogy a vezetési élmény, amit még nem említettem így a motorral kapcsolatban és a működéssel kapcsolatban, hogy az autóban található egy lágy hibrid rendszer, ez egy 24 voltos rendszer, ami igazából főképp az emissziós normák miatt kellett ezt a Mazdának beletenni az autóba. Lényegében annyit csinál, hogy az autót segíti elinduláskor, illetve a start-stop rendszerbe egy generátor belesegít külön, és a start-stop rendszerről pedig azt kell tudni, hogy ez egy okosabb start-stop rendszer, mint általában az autók zömébe található, mert úgy állítja le a motort, hogy mindig a munkaütem előtt állnak le a hengerek, és így sokkal könnyebben és sokkal zökkenőstelenebben indul újra az autó, ezt sokan megjegyezték, hogy szinte észrevétlenül működik. Én ugye hallom, mert a kipufogó miatt sokkal hangosabb az autó, viszont amikor a gyári volt még rajta, tényleg ugye úgy sokkal halkabb az autó, és szinte nem is hallani, hogy leállítja magát, vagy újraindítja magát. Ez amúgy köszönhető annak is, hogy nagyon puhák a motortartó bakok, és nagyon jól ki van súlyozva a motor, szóval nincs sok mozgása, vagy ami van, azt nagyon szépen elnyeli. Illetve még ha a hibrid egységről beszélünk, van egy 6 kW-os úgynevezett segédmotor, ami abba segít be, hogy le tudja venni a fogyasztóknak a terhelését bizonyos működés közben. Ezáltal ugye kevesebb lesz a motornak a hajtási vesztesége. Igazából kis segítség, és ezek főképpen az autónak az elindulásakor és alacsony fordulatról történő gyorsuláskor működik. Ha futóműre tekintünk, akkor viszonylag egyszerű futómű van amúgy az autó alatt. Elől egy MacPherson, hátul egy csatolt lengőkaros, viszont ezt direkt úgy hangolták, hogy ne legyen olyan pattogós, mint az átlagos csatolt lengőkaros autóknak a futóműve, hanem azért tényleg feszes, tényleg kanyarokban nem dől az autó. Amin nagyon-nagyon meglepődtem, hogy nem tolja az elejét kanyarokban. Azért szeretek dinamikusan vezetni, és nagyon-nagyon szépen fordul az autó ahhoz képest, hogy egy milyen egyszerű futómű van alatta viszonylag. Viszont itt jön az a képbe, hogy a japánok gondolkodtak, és jól behangolták ezt a futóművet. Amúgy, ami még megtaláltam ebben az autóban, így featureként, szintén a fogyasztás csökkentésére való tekintettel, az a hengerlekapcsolás. Ez azt jelenti, hogy ugye 4 hengeres az autó, a szélső 2 hengert le tudja kapcsolni alacsony terhelésnél és fix tempó mellett. Ez durván ilyen 1-1,5 literes fogyasztás csökkentést eredményez, ha éppen lekapcsolt állapotban van ez a 2 henger. Ezt amúgy egy időben elhagyta a Mazda, úgy tudom, de aztán megint visszahozták. Hát ugye sajnos a Euro 6D normák azok miatt ilyenekhez folyamodnak az autógyártók, mert nagyon el vannak lehetetlenítve ezek a kibocsátási értékek, szóval hozzá kell nyúlni mindenhez, ami lehet.
Viszonylag új autóhoz híven, ugye ebbe is már minden ilyen vezetés támogató, vezetés segítő rendszer megtalálható, ami fontos. Amúgy van előttünk egy szélvédőre vetített head-up display, ami szerintem nagyon jó, illetve táblafelismerő, sávtartó, holtérfigyelő, hátsó keresztforgalomfigyelő, valamit biztos kiagyokja, adaptív tempomat, és nagyjából ennyi. Szerintem ezek amúgy nagyon hasznosak. A kézifék ugye elektromos, visszagurulásgátló is van benne, úgyhogy nagyon jók ezek, és nagyon könnyű hozzászokni, szóval észrevettem magamon, ha átülök egy olyan autóba, ami még például nem elektromos kézis, vagy nincs benne visszagurulásgátló, vagy nincs benne táblafelismerő, mondjuk azt elengedhetjük. A holtérfigyelőt nagyon szeretem, mert a hátsó céloszlopok elég vastagak ebbe az autóba, itt is a dizájnra való tekintettel ezt feláldozták. Szóval visszaülve egy ilyen autóba azért nem az, hogy mint elfelejtettem volna vezetni, de vissza kell szokni, mert a jó dolgokat nagyon könnyű megszokni. És akkor nézzük meg, mit tud ez a 167 ló, egy kicsit dinamikusabb kanyarodás, és akkor most megpörgetem, ez most 6000 volt, és érezni is, hogy nincs az a hátba lökő erő, viszont lineárisan végig jön a teljesítmény, fönn se fogy el, nem tolja az elejét, és megint egy kigyorsítás, és itt fogyott el a chip tuning előtt az autó, szóval itt nagyon érezhető, hogy még mindig 20-100 után, és 4000 felett, mert főként 4000 felett volt ez a hát picit lagymatag érzés, hogy már csak hangja van az autónak, de húzni nem húz. És ez megadta azt a dinamikát, ami amúgy hiányzott gyárilag az autóból. Én szeretem. És most nézzük meg, hogy mit gondolnak a kocsiról a többiek. Fú, de kellemes 6000 fölötte. Jézus Isten ereje! Atya úristen! Jó! Ha választanom kéne, hogy a turbo vagy a szívó benzines autók közül kell választanom, én egyértelműen a szívóra teszem a voksomat. Tehát nekem alapvetően az, hogy élesen megy, hangosan megy, érzed, hogy forog, érzed, hogy dolgozik, nekem ez sokkal jobb. A váltó az egyszerűen pont olyan, mint amire ugye az ember felkészül, amikor egy japán autóba beül. Ugye mindig azt mondják, azt mantrázzák, hogy a japán autóknak a váltója az mennyire jó, és annak ellenére, hogy keresztmotoros az autó, még így is tényleg harmonikusan működik, nagyon jól működik a váltó, nagyon rövid úton, alapból rövid úton jár, és dolgozik, főleg így tényleg nyilván egy sima utcai autó, vagy egy gyári autónak azért nem ilyen hangja van, amikor tolod neki, de ez a kis módosítás pont annyit hozzátesz, hogy ebbe az autóba rátesz egy plusz élvezeti faktort, nem érzed, hogy széttépi az arcodat, viszont az, ahogy befordul a kanyarba, és az, ahogy alapvetően érzed, hogy nem dől az egész bódé, hát nekem ez nagyon jó. És én, aki alapvetően a szívem az olasz autóké, tehát számomra önmagában, hát ez... Mondták már rám úgy, hogy Alfa. Igen, meg tudom érteni, mert nekem az ilyen design forma világát tekintve erősen ott van mondjuk az Alfa Giulia mellett. Lepadlózod, nem azt érzed, hogy annyira hú, de beletép az útba, mint egy turbós, de ez a hang, ez k***va jó. Nincs rá jobb szó, k***va jó. Tudod, hogy ez egy japán autó, és ez nem fog téged a szarban hagyni. Ma már ugye azt mondják, hogy a legtöbb japán autó az lényegében már nem is japán, mert a francia, nem tudom, hiszen most elég a Nissanra gondolni, meg hasonló almárkákra, meg ilyenek. Azok a japán gyártók, akik még önazonosak maradtak, azok még mindig azt gondolják, hogy a japán az japán kell, hogy maradjon, ízig-vérig, szenvedélyében, és az autó iránti tiszteletet meg kell adni. És a Mazda megadja, mert a Mazda egy kis gyártó, ők pontosan tudják azt, hogy azzal fognak vásárlókat szerezni maguknak, hogy szembe mennek az árral. Pedig ha választhatnék, én alapvetően inkább a Honda az, amit közelebb képzelek magamnak, mint autógyártó Japánból, de azt kell, hogy mondjam, hogy jelen pillanatban az értelmezhetőség, a racionalitás, a normális méretű motorok és a teljesítmény meg a vezethetőség arányában jelenleg azt gondolom, hogy a Mazda torony magasan ott van a konkurenciához képest, mert egyszerűen ezt az autót megveszed, és ettől az autótól azt kapod, amit vársz. Tehát jó vezethetőséget,
egy nagyon elegáns, nagyon jól kinéző, gyönyörű szép formát, egy ideológiát kapsz, egy eszmét kapsz, ami a japánoknak a kulturális berendezkedését is tökéletesen mutatja. Úgyhogy engem ez meggyőzött, azt kell, hogy mondjam. Úgyhogy domo arigato. Én úgy látom, hogy a 3-as azért elég kelendő típus, meg viszonylag, hát egyre többet látok én is az utcákon. Sok van belőle. De most megnézzük a konkurencia, igazából Kia Ceed, Hyundai i30, a 7-es Golf, 8-as Golf, Ford Focus, de az is ugye megszűnik, és ezek mind már ezekkel a kis turbós motorokkal kaphatóak. Nincs ennek így konkurenciája, hogy tényleg ez a nagyobb szívó. Úgyhogy ebben is amúgy próbálom azzal egyedi lenni. Domo arigato. Átadjuk Dávidnak a volánt. Szóval Dávid az autóba. Mennyire... Neked is az első élményed vele. Első élményem nekem, én még nem vezettem ezt az autót. Sőt, én igazából most ugrottam vissza az automata váltós világból. Volt, tehát hallottam, hogy elrúgta. Rálépesz a gondolat. Mennyire finom neked a kuplungot, te? De egyébként nagyon slidey az egész autó. Nagyon laza. Nem tudom, én nem tudok olyan nagy latinuszokba beszélni, mint a Walter, mert ő ugye, ahogy hallottam, azt mondta, hogy a legjobb utcai autó, amit valaha vezetett. Nekem annyira sok összehasonlítási alapom nincsen azért. Hát mindenki a sajátjához tudja legjobban. Én is ezt mondom, hogy a tiéd is ugye benzin. Nagyon jó. Hát nyilván azért teljesen más. Nekem a kuplung az nagyon tetszik, hogy a tiéd az ilyen lazább. Az enyém te vezeted az enyémet, azért még 14 000 kilométeres kuplung. Keményebb, mint az állat, mint a KC-le, olyan van. Hát meg ugye, aki nem tudná, Dávidnak van egy 12-es Mondeo, 1 literes turbós 240 lóerős motorral. Ja. Szóval erősebb motor, azért keményebb kuplung is kell hozzá, hogy elbírja ugyanazt a terhelést. Szóval valószínű ez is közrejátszik azért. Meg hát minden autó más a kuplung. Gázérzet, fékérzet, váltásérzet. Igen, ez egyértelmű, hogy teljesen más, viszont nagyon könnyű átszokni rá. Nagyon kezes, és szerintem talán ez az egyik ilyen nagy erény ennek az autónak, hogy így beültem most tök random egy másik autóba, és nem kellett hozzá 5 perc sem, hogy megszokjam ezt a kocsit, és élvezem a vezetést. Szerintem ez az, amit mostanában nagyon kevés autónál szerintem nem szoktunk, nem tudom, ilyen mérvadó szintre hozni, vagy nem tudom, ez ilyen, nem egy olyan dolog, amit így vásárlásnál azt mondjuk, hogy mert mostanában mindenki közlekedő eszközként tekint ezekre az autókra, hogy elvigyen A pontból B pontba, de ez az autózás is lehet minőségi idő. Legalábbis én így gondolom, hogy az én autómmal próbálok ilyeneket csinálni, pedig egy Mondeóról beszélünk, szóval semmi extra. Viszont szerintem nagyon fontos az, hogy jól érezd magad, miközben vezetsz fel. Ugye a Mazda az még figyel arra, hogy a nem sportmodellben is legyen azért valamiféle vezetési élmény. Mert oké, ott a Golf GT, ott a Hyundai-nak az N-szériája, az MS BMW-k, Audi-ból a sportvonal, meg minden gyártót említhetnék, akiknek van sportmodelljük. Az kifejezetten arra hangolt autó, de nekik amiből ezt a sportváltozatot csinálják, az általában egy ilyen átlag, puha közlekedőedény, amiben a 3-as Mazda is betartozik, viszont ez más azért mégiscsak. És így közben itt a háttérben azért próbálok élvezkedni, és remélem, hogy azért nem annyira szólt bele a mikrofon, hogy lehet hallani is, amit a Bazsi mond, mert azért itt azért vannak hangok, és így próbáltam azért visszafogni magamat, de nem lehet. Egyszerűen ez az autó is azt kívánja, hogy bármennyire is egy kisebb motorról beszélünk, hogy odalépjél neki, és menjél, és szóljál, zengjenek ezek a motorhangok, mert kell egyszerűen. Nekem nagyon bejön, nagyon tetszik, nagyon jó kis autó, úgyhogy én ajánlom, hogyha valaki vétel előtt van esetleg, és ez nem egy szponzorált hirdetés, nagyon jó kis kezes autó, és én, aki mondom, most szoktam vissza konkrétan a manuális váltós autókra,
azt tudom mondani, hogy nagyon kezes, szóval, hogy nagyon hamar vissza lehet szokni, és talán pont azért, mert itt ez a pedál használatok, meg az a kis váltó, az olyan kis, nagyon kis ilyen... A helyén van minden. És japán technika, nem lehet erre mit mondani azért. Kiszámolták, ez a kis fázaszemüveg, klimatekozták. Ki van számolva. Nekem nagyon tetszett, én nem mondok ilyen szuper latinusokat, nekem ez csak ennyi, hogy egy tök jó experience, egy jó kis élmény volt ezt vezetni, ezt az autót, és tök jó. Úgyhogy vigyázz rá, Bazsi! Reméljük, hogy tudtunk sok új információt adni a videónkba erről a 3-as Mazdáról, és remélem, hogy nektek is ugyanannyira tetszik az autó, mint nekem. És ezzel el is érkeztünk a legújabb videónk végéhez. Nagyon köszönjük, hogy megnéztétek. Megtaláltok minket az összes social media felületen, financiálisan is tudtok minket támogatni. Még egyszer köszönjük a figyelmet, a következő videóban találkozunk, addig is, pacsi!